Jó kapcsolatok kellene. A Kányébári erdőben összeteszünk omlett. Hogy teszed, hogy valóban ilyen gyilkos? Jóba gyilkosság. Kimegyünk az erdőbe, az a szokás. Kimegyünk az erdőbe, görög. Úgy is megcsináljuk. Korábban volt, ugye? A Dóró-golyó és a Görbény. Imádtam azt a jelentet. Azt nem mondta emberünk, hogy milyen motorolaj volt benne? De. Olyan... az a svájci talán? Midland, vagy valami ilyesmi? Igen, az volt benne? A teljeked is ilyen fakonyád voltak itt a múltkor. Megvan. Most. Oké. Nincs benne olaj? De. Oké, most mehet. Meg volt túlhúzva, igaz? Meg volt vissza. Már ezt kivettem és megnéztem, hogy milyen. Kell úgy gyertya is ilyenkor, nem? Tessék? Úgy gyertya is kell most, nem? Igen. Nézzük, milyen a gyertya. Várjál picit még. Oké, köszönöm. Mindkettő? Mind a kettő jó. Hogy lehet? Nem szokott elmászni? Nem mindig mászik el? Nem mindig. Ezért kicsit húzós. Változás, nem? Az. Nem tudjuk, hogy volt-e 30 000-nél bármit csinálva vele. Elképzelhető, hogy volt. Emberolajat maga cserélt, gondolom, akkor... Vagy nem tudom. És végül is nincs kizárva. És a lényeg azt nem rontott olyan nagyon, ha ő csinálta. Ja. Valamikor sokkal nagyobb eltérés szokott lenni. Valamikor meg nincs. És valami vezérmű láncfeszítést lehet még állítani? Vagy valamit a videón volt még valami, amit... Ott nem tudsz állítani a láncon. Ott cserélni tudsz csak. Volt, hogy utána így, gondolkodás nélkül a rendőrség, vagy a rendőrök megcsinálják azt. Nálunk is így van most, olyan 3 év különbség van. A kicsi ment mindig a nagy után. Na így van nálunk is. És most ért el a kicsi, most 3 és a kicsi 6 a nagy.
Most van az akkor, hogy rengeteget játszanak együtt, mennek együtt. Persze összevesznek néha, de hát ez Persze, persze. akkor is idő... Nálunk egyébként természetre így is föl kettő. Nálunk. Jó, jó, jó. Köszönöm. Oké, most ért le. Most még nagyon jó, csak ha esetleg egy pár év múlva. Na, milyen szép tiszta. És egy falevel is bekerült. Levelet kaptam. Ja. Nincs benne kis. Majd hozok még szerszámot, mert le kell vennem a képet. Hogyan profi szerszám? Muszáj, fújni fog. Na szegénykém. Jó sok csőmeiben. Nagyon. Meg még itt is. Itt van a káosz. Örülnék, ha itt a fényezése végig muskázna. Mindent megcsináltam. És kimentem, kipróbáltam, minden jó volt rajta, szinkron, minden. Annyi a különbség, hogy ezen rajta van a BM. Nem hinnék neked. Ez mekkora tétel? 4500 forint. 20 000-enként kell cserélni? Tessék? 20 000-enként kell cserélni? Hát a gyár az ritkább cserét ír elő, de hozzáteszi. Nem, hát mit tudom én, 30-40 ezer, de hozzáteszi, hogy üzemanyag függő. Tehát, hogy hol tankolsz. Ennyi.
Hát elég káosz. Mondjuk azt tetszik, és azt látom, hogy ez úgy korrektnek van csinálva, minden jobban méretezve. Tehát nem ilyen kis fingiligi szírszalókkal küzdködünk, mert törik pattan minden, hanem úgy értelme méret. Hát. Törő valami. Utántöltés. Kettesen egy kicsit 25 erősebben, kicsit jobban jár a izé. Kettes. Nem, alapjárat jó.